Bonjour à tous. Sziasztok! Nous sommes, on va dire, à la fin de ce petit parcours qu'on a fait ensemble sur les thèmes de la paix. Ma elérkezünk annak az útnak a végéhez, amit 3 napja kezdtünk a békesség témájáról. Et j'ai essayé de vous donner quelques pistes de réflexion sur ce qu'est la paix pour chacun de nous. Megpróbáltam adni nektek néhány szempontot, hogy hogyan közelíthetjük meg ezt a témát. Et sur le fait que on ne peut pas imaginer une paix à grande échelle si dans notre cœur il n'y a pas la paix, il y a la guerre. Szó volt arról, hogy nem lehet béke világszinten, hogyha szívünkben nincs béke. Aujourd'hui, on va voir quelques pistes pour justement pour répondre à ce besoin que nous avons de vivre des actions, des gestes concrets pour avancer dans ce chemin de paix. Ma szó lesz néhány olyan eszközről, útról, amik segítenek abban, hogy megéljük a békességet konkrét gesztusokban. Alors, je vous propose au début une thèse plutôt suggestive d'un anthropologue français qui s'appelle André Girard. Kezdeném André Girardnak, ő egy francia antropológus gondolatával. Il est mort il y a une dizaine d'années et il disait que en fait la violence, toute forme de guerre, de la guerre dans nos cœurs, dans nos familles, au niveau de la planète. Ő azt mondja, hogy az erőszaknak minden formája, akár a szívünkben, akár a világ szintjén, naît d'un désir compétitif. Egy olyan vágyból fakad, ami versengeni akar. Le fait de vouloir posséder ce que je n'ai pas et que toi tu as. Vagyis birtokolni akarom azt, ami nekem nincs, és neked van. Et cela même dans la Bible, ça se retrouve à plusieurs niveaux. Ez még a Bibliában is megtalálható különböző szinteken. Ève cède à la suggestion du serpent qui lui propose d'être comme Dieu. Éva enged a kígyó javaslatának, hogy legyenek olyanok, mint az istenek. Mange cette pomme, tu auras ce que Dieu a. Egyél ebből a gyümölcsből, és akkor majd neked is lesz az, ami Istennek van. Caïn se dispute avec son frère Abel pour la bienveillance de Dieu. Abel a la bienveillance de Dieu. Caïn est jaloux, il veut aussi la même, il veut celle d'Abel pour lui. Amikor Káin és Ábel beszélgetnek, vitatkoznak, akkor is egy ilyen versengés van, hogy Káin azt akarja, ami Ábelnek is van. C'est très mal fini entre les deux frères. És nagyon rosszul végződik ez a testvérharc. Jacob et Ésaü sont deux jumeaux. Ils commencent à se disputer de le ventre de leur maman. Jákob és Ézsau története is elég rosszul kezdődik, mert az anya méhében is veszekszenek. Parce que les deux veulent être le premier. Mert mind a kettő első akar lenni. Et ça continue tout le reste de leur vie. És aztán ez folytatódik egész életükben. Donc les guerres, selon André Girard, naissent un désir compétitif, d'avoir les mêmes objets. André Girard szerint tehát a háborúk abból fakadnak, hogy birtokolni akarjuk azt, ami a másiké. Állandóan versengünk. Ça peut être la possession d'une terre. Ez lehet valamilyen földnek a birtoklása. D'une femme. Egy nő birtoklása. D'un homme aussi. Pour avoir une ville, une assiette de lentilles, vagy egy várost megszerezni, vagy egy tál lencsét megszerezni. Aujourd'hui, pour avoir du pétrole ou du minéraux important. Vagy drága köveket megszerezni, bányákat megszerezni. Le désir d'avoir le poste qui a l'autre. Je vais être à sa place. Je vais avoir son pouvoir. Meg akarom szerezni azt, ami a másiké. Meg akarom szerezni azt a hatalmat, ami a másiké. Pour les enfants, d'avoir l'affection de leurs parents.
Vagy gondoljunk a gyerekekre, akik meg akarják szerezni a szülők teljes szeretetét. Ou d'avoir les jouets de l'autre. Hein. Les enfants, c'est très classique. Ils Vagy ont nagyon plein de klasszikus jouets, mais megszerezni a non, másik ils gyerek veulent játékát. précisément le jouet qui a l'autre. Egész pontosan azt a játékot akarja, ami a másiknál van. En fait, ce qui compte, c'est avoir ce que l'autre a. Tehát ami számít az az, hogy megszerezzem azt, ami a másiké. Alors, cette pensée, ça m'a réveillée sur un passage de l'épître de 4 de la lettre de Saint Jacques. És ez eszembe jutatta a Jakab levél 4. fejezetét, amit most idézni fogunk. Vous verrez, hein, il y a Jacques chapitre 4, versets 1 à 3. Az 1-től a 3. versig. D'où viennent les guerres? D'où viennent les conflits entre vous? Honnan vannak háborúságok és veszekedések köztetek? N'est-ce pas justement de tous ces désirs qui mènent leur combat en vous-même? Nem, de onnét, hogy bűnös vágyak csatáznak tagjaitokban. Vous êtes plein de convoitises, vous n'obtenez rien, alors vous tuez. Kívántok valamit, és nincs meg. Öltök és irigykedtek. Vous êtes jaloux et vous n'arrivez pas à vos fins, alors vous entrez en conflit et vous faites la guerre. Öltök és irigykedtek, de nem tudjátok elérni. Harcoltok és háborúskodtok, de nem a tiétek, mert nem kéritek. Vous n'obtenez rien parce que vous ne demandez pas. Vous demandez, mais vous ne recevez rien. En effet, vos demandes sont mauvaises. Kértek ugyan, de nem kapjátok meg, mert rossz szándékkal kértek. Azért, hogy bűnös vágyaitokban elpazaroljátok. Le mot désir, il se trouve 2 fois à la fin du décalogue, à la fin de 10 paroles. Les dernières 10 paroles parlent du désir. A vágy szó kétszer is előfordul a 10 parancsolatban, amiről tegnap azt mondtuk, hogy inkább 10 szó az igazi jelentés. Ne désire pas la femme d'autre, ne désire pas les choses de l'autre. Ne kívánd a másik feleségét, ne kívánd a másik vagyonát. Là, c'est pas le désir qui est mauvais, mais c'est un désir compétitif. Nem a vágy a rossz, hanem az, hogy a másikét kívánod. Hein, parce que c'est un désir qui vise à prendre ce que l'autre a. Je le prends pour moi. Mert ez azt jelenti, hogy el akarom venni a másiktól, ami az övé, hogy az enyém legyen. Alors, et c'est précisément à cette logique que Jésus, que le Christ s'est opposé. És Krisztus pont ez ellen, a logika ellen lépett fel. Parce qu'à la place de ce verbe qui engendre la violence, le verbe prendre, mert elvenni a másiktól, ez az ige mindenképpen az erőszakhoz vezet. Il oppose une autre logique, le verbe donner. Jézus egy másik logikát kínál, és ez az adni logikája. Les dons à la place de la compétition. Az adás a versengés helyett. Il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie. Senkinek nincs nagyobb szeretete, mint aki életét adja barátaiért. Il y a plus de joie à donner, il y a plus de joie à servir qu'à être servi. Több örömöt jelent adni, mint kapni. La logique de ne pas répondre violence par violence, mais attendre l'autre jour. Jézus nem azt mondja, hogy az erőszakra erőszakkal feleljetek, hanem hogy az erőszakra tartsátok oda a másik orcátokat is. Et pourtant, on a l'impression que le passage de Jésus sur cette terre n'a rien changé de cette logique. Hát de azt látjuk, hogy a világunkban ez a logika nem nagyon működik, nem nagyon változtatott rajtunk. Parce qu'aujourd'hui, nous sommes en pleine compétition. Mert ma is ugyanúgy versengünk. Les industries sont en compétition. Les usines. Az iparban, a gazdaságban versengés van. Les entreprises doivent être compétitives, les écoles doivent être compétitives. A vállalatoknak versenyképesnek kell lenni, az iskoláknak versenyképesnek kell lenni. Les sports, les relations. A sportban, a kapcsolatokban versengeni kell. Tout doit être
pour vivre moi, ben, l'autre doit être écrasé en fait. Pour que je puisse m'affermir, l'autre doit Az a logikánk, disparaître. hogy én éljek, én legyek az első, és a másik háttérbe szoruljon, vagy eltapossuk. Vous voyez, on ne peut pas ne pas respirer cet air-là. On est tous dedans. Et d'une façon ou de l'autre, cette compétition, elle vient toucher aussi notre façon de vivre et de penser. Valamilyen formában mi is benne vagyunk ebben a versengő világban, és a gondolataink, a gondolkodásmódunknak kellene megváltoznia. Même dans l'Église, on voit si on a eu plus de paroissiens que le diocèse voisin, plus de baptêmes, plus de Az egyházban is ezt vocations. látjuk, hogy összehasonlítjuk, hogy melyik egyházmegyében van több hívő, vagy több keresztelés. Alors, quel chemin nous pouvons prendre face à tout ça? Milyen úton tudunk elindulni, hogy ellenébe menjünk ennek a logikának? Alors, ce que Dieu nous propose, c'est un chemin de libération, de liberté. Amit Isten javasol nekünk, az a felszabadulás, a szabadság útja. Quand on parle de libération, il ne faut pas s'imaginer. La libération, au niveau spirituel, c'est une expérience spirituelle de laisser vraiment, de se rendre disponible à l'action de Dieu. Amikor szabadulásról beszélünk, ez egy spirituális valóság. Engedjük, hogy Isten működjön bennünk, megnyitjuk a lényünket, hogy Isten működhessen bennünk. Pour que Dieu puisse faire en nous-mêmes ce que nous ne pouvons pas faire par nous-mêmes. Hogy Isten elvégezze bennünk mindazt, amit a saját erőnkből nem tudunk elérni. Et ce que Dieu veut faire pour toi, pour moi, c'est de nous faire vivre en plénitude, de activer, réactiver une dynamique de vie. És amit Isten el akar végezni benned, bennem, az az, hogy reaktiválja az életnek a dinamikáját bennem. Tout d'abord, à travers l'acceptation du don gratuit reçu de lui. Először is azzal, hogy befogadom azt az ingyenes ajándékot, amit ő nekem akar adni. Dieu nous fait passer d'une question pleine d'amertume, la question typique du jaloux, pourquoi pas moi? Van bennünk egy tipikus kérdés minden irigységnek, féltékenységnek, ez az alapja, hogy miért nem én? À l'expression pleine de merveillement, de gratitude, mais pourquoi moi? És Isten el akar vezetni addig a kérdésig, hogy miért én? En fait, Dieu m'apprend à regarder ce que j'ai. Isten azt akarja, hogy arra figyeljek, hogy mi az, amim van. Ce que j'ai reçu. Mi az, amit kaptam. À me réjouir pour ce que j'ai. És örülni annak, amim van. Nous sommes un peuple d'aveugles. Nous sommes? Un peuple d'aveugles, nous ne voyons pas. Egy olyan nép vagyunk, ami nem lát, ami vak. Psaume 139 dit « Je te loue parce que tu m'as fait comme un prodige ». A 139. Zsoltárban olvassuk, áldalak, Uram, a csodáért, mert csodálatosan alkottál meg. Alors, j'ai reçu, et Dieu m'apprend à m'émerveiller de ce que j'ai reçu, mais aussi, il m'apprend à accepter mes limites. Isten arra hív, hogy örüljek mindannak, ami van, amit kaptam, és arra is hív, hogy elfogadjam a határaimat. Je ne suis rien d'autre que moi-même, et c'est bien comme ça. Én magam vagyok, és ez jó így. Le rapport avec les limites est décisif pour notre vie. Döntő, hogy milyen kapcsolatban vagyunk a határainkkal. S'il n'y a pas de limites, nous n'avons pas de dignité, nous n'avons pas de réalité. Ha nem fogadjuk el, hogy vannak határaink, akkor igazából méltóságunk sincs, akkor nem a valóságban vagyunk. La vie nous dit de non. La vie nous dit de non. Et si on ignore le non que la vie nous dit, ben on est voué à l'autodestruction. Az élet arra is hív, hogy nemeket mondjunk, hogy elfogadjuk a nemeket, és hogyha, már hogy nem. Ha a nemet nem fogadjuk el, akkor elpusztulunk.
Il y a des familles avec des petits, hein, des enfants. Éduquer un enfant sans jamais lui dire un non, en évitant tout l'impact avec les limites, c'est faire grandir un malheureux. Ha a szülők soha nem mondanak nemet egy kisgyereknek, amikor nevelik, akkor boldogtalanság lesz a része ennek a gyereknek. On revient à ce qu'on disait hier. Quelle est l'image de Dieu que j'ai? Est-ce que c'est un tyran? Alors les limites, c'est quelque chose qui m'empêche de vivre? Ou c'est un père? Alors les limites me donnent les cadres dans lesquels ma vie, elle peut fleurir. Tegnap beszéltünk arról, hogy vajon milyen Isten képünk van, hogy Istent egy főnöknek látom, vagy egy atyának látom. Amikor Isten korlátokat ad, azok tulajdonképpen olyan keretek, amiben az életem ki tud virágozni. Mes limites me permettent de voir qui suis-je. Ezek a keretek, korlátok lehetővé teszik, hogy meglássam, hogy ki vagyok. Mes limites, c'est toi. És a határaim, az te vagy. La limite me permet la relation. S'il n'y avait pas Sœur Véronica, je ne pourrais pas parler avec vous. Ha nem lenne a határom, akkor nem tudnék például veletek most beszélni, hogyha Veronika nővér nem lenne itt, akkor én nem tudnék veletek beszélni. Je touche mes limites. L'hongrois, c'est trop compliqué pour moi en très peu de temps. Je ne peux pas apprendre l'hongrois en très peu de temps. Hát ez egy korlát, hogy ilyen rövid idő alatt én nem tudtam megtanulni magyarul. Dans une vie communautaire, si j'avais pas mes frères et sœurs, a közösségi életben is, hogyha nem lennének testvéreim, nővéreim, il y a plein de choses que je peux pas faire. Akkor egy csomó dolgot nem tudnék megcsinálni. Je suis petite de taille, je peux pas arriver en haut. J'ai toujours besoin d'un frère qui me prend. Alacsony vagyok, úgyhogy ami magasan van, azt nem érem el, mindig szükségem van valakire, aki eléri. Mais les frères ont besoin de moi parce que je suis petite. Moi, je vois des choses, j'ai une vision plus proche de ce qu'il y a par terre. De a moi, je vois mieux que lui. Szükségük van rám is, mert mivel alacsony vagyok, én jobban látom, mi van a földön, amit ők nem látnak. Donc, sans limite, je ne peux pas aimer, parce qu'il n'y a personne, il n'y a que moi, et même moi, voilà, sans limite, on ne peut pas aimer. Határok nélkül szeretni sem tudok. Mais parfois, les limites sont douloureuses pour nous. C'est difficile à avaler, hein, cette pilule. De van úgy, hogy ez egy olyan tabletta, amit nehezen nyelünk le, és nehezen viseljük el a korlátainkat. Alors, je vous donne une petite clé, un petit exercice, si vous voulez. Chaque fois que la conscience de tes limites te fait trop mal et trop dur. Egy kulcsot szeretnék adni nektek, hogy valahányszor, amikor a határotok, fájdalmat okoz, szenvedtek miatta, mit tegyünk? Je me place devant la croix. A kereszt elé helyezkedem. Je vois un homme cloué. És egy keresztre szegezett embert látok. Il peut rien faire. Nem tud semmit sem csinálni. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui est plus limité que lui? Van-e valaki, aki nálánál nagyobb korlátokat élne meg? Même respirer, ça le fait mourir. Még lélegezni sem tud egy idő után, belehal abba, hogy nem tud lélegezni. Et pourtant, cette impuissance a changé le monde. És mégis egy olyan hatalom van itt, ami megváltoztatta a világunkat. C'est l'acte le plus extraordinaire de l'aventure humaine. Ez az emberi kalandnak úgymond a legcsodálatosabb tette. Faire la paix avec ses limites. Kibékülni a korlátainkkal. La paix avec soi-même n'est pas possible que devant la croix. Kiengesztelődni önmagunkkal csak akkor lehetséges, hogyha szembe helyezkedünk a kereszttel. Tu peux invoquer l'Esprit Saint parce que on a besoin toujours de Hívhatjuk a Szent Lelket, mindig szükségünk van a Szent Lélekre. Tu peux fermer les yeux. Becsukhatjuk a szemünket. Et ouvrir ta mémoire à tout ce qui t'a limité, tout ce qui te limite. És visszagondolhatsz mindarra, amit korlátként éltél meg. Tout ce qui t'a dit non dans le passé et aujourd'hui. Azokra a nemekre, amikről úgy érezted, hogy behatárolnak. Tes impuissances intérieures, extérieures, physiques,
gondolhatsz a külső-belső képtelenségeidre, affective. az érzelmi képtelenségeidre. Après, tu peux ouvrir les yeux, regarder Jésus en croix et dire, mais voici, Aztán Seigneur, kinyithatod a szemed, és ránézhetsz Jézusra, aki ott van a kereszten. je suis comme ça. Így vagyok itt. Tu sais pourquoi je suis comme ça. Tudod, miért vagyok ilyen? Et je découvre que dans mon impuissance, je te rassemble plus És felfedezhetem, que hogy, dans ma qualité. hogy a képtelenségeimben jobban hasonlítok Jézushoz, mint a jó tulajdonságaimban, képességeimben. Dans mes pauvretés, je suis proche de toi, Seigneur. Uram, a szegénységemben közel vagyok hozzád. Disait Bernanos, c'est haïr soi-même est plus facile de ce qu'on croit. Bernanos azt mondta, hogy gyűlölni önmagunkat könnyebb, mint hisszük. La grâce des grâces, c'est aimer humblement soi-même. A kegyelmek kegyelme az, hogy alázattal szeretjük önmagunkat. Donc l'action de Dieu me fait sortir de la jalousie, me fait sortir de l'amertume de mes limites. Isten műve bennem az, hogy kihoz a keserűségemből, elfogadom a határaimat. Et fait grandir la confiance en moi dans les dons que j'ai reçus de la part de Dieu. És növeli bennem a bizalmat, az önbizalmat abban, hogy hát igenis kaptam ajándékokat. Je crois que Dieu me donne la force d'accomplir ce que la vie de tous les jours met devant mes pas. Isten megadja a kegyelmeket ahhoz, az erőt ahhoz, hogy azokat a feladatokat, amik nap mint nap elém jönnek, el tudjam végezni. C'est une confiance qui me met en marche, qui me remet debout. Beindul a bizalomnak a kegyelme útja bennem. Et c'est quelque chose qui me fait renoncer à l'obsession de mon image, de comment les autres me voient. És segít abban is, hogy lemondjak arról a képről, amiről azt gondolom, hogy a többiek ezt látják rajtam, belőlem. Il me donne un regard, son regard. Ce qui compte, c'est son regard sur moi. És az számít, hogy Isten hogyan tekint rám, és abban segít, hogy én ezt elfogadjam, és így tekintsek önmagamra. J'imagine ce regard que Saint Pierre a reçu ce jour après la résurrection au bord du lac, où Jésus lui a demandé, Pierre, est-ce que tu m'aimes? Elképzelem azt a tekintetet, amit Péter tapasztalt meg a feltámadás után, amikor Jézus a tóparton odament hozzá, és azt kérdezte tőle, Péter, szeretsz engem? Pierre pouvait très bien rester enfermé dans son péché, d'avoir régné le Seigneur, dans ce regard de figé sur sa pauvreté. Péter bezárkózhatott volna abba a tekintetbe, hogy elárultam az Urat, hogy bűnös vagyok, magába zárkózhatott volna. Ou rester encore sur les regards des autres, parce que tout le monde l'avait bien entendu. Hein? Vagy bezárkózhatott volna abba, hogy a többiek hogy néznek rám, hát mindenki látta, hogy elárultam az Urat. Et en ce moment, c'est le regard de Jésus. Et Pierre peut répondre, Seigneur, tu le sais. Tu sais comme je suis. De Péter befogadja Jézus tekintetét, és úgy válaszol Jézusnak, hogy Uram, te tudod. Je t'aime comme je suis, tu le sais. Úgy szeretlek, ahogy vagyok. Et c'est cela que nous permet de discerner, de comprendre la volonté de Dieu. Comment Dieu veut conduire ma vie. Qu'est-ce qu'il prépare pour moi? És ezzel a hozzáállással tudom befogadni Isten akaratát, hogy Isten mi az, amit nekem készít. Nous sommes souvent les grands experts de la vie des autres. Sokszor nagyon nagy szakértői vagyunk a mások életének. Quand il s'agit des autres, nous avons une clarté presque infaillible de ce que l'autre doit faire ou pas faire. Amikor a másik életét nézem, akkor hát nagyon pontosan tudom, hogy a másiknak mit kellene, vagy mit nem kellene csinálnia. Quand il s'agit de nous, ça se passe autrement. Amikor saját magunkról van szó, akkor másképp történik. Alors, quelle est la volonté de Dieu pour toi, pour moi? Mi Isten akarata számodra, számomra? C'est que tu puisses choisir toi-même, libre de toute peur, de tout égoïsme.
hogy választani tud önmagadat, szabadon minden félelemtől, önzéstől. Choisir qu'est la manière plus féconde, la plus heureuse de réaliser ta vie. Hogy befogad magad a lehetőleg gyümölcsözőbb módon, úgyhogy az életed gyümölcsöt teremjen. En tenant compte de qui tu es, de ton passé, de ton histoire, des rencontres que tu as fait. Elfogadni azt, aki vagy, a múltadat, De rencontres, de ton histoire. A találkozásaidat, a saját történetedet. De la perception que tu as des besoins de l'Église et du monde. Azt a felfogásodat, hogy vajon mire van szüksége a világnak, az egyháznak. Quelle est la réponse personnelle que tu peux apporter Mi à a tout te cela személyes válaszod, amit mindenre válaszolsz? dans la suite de l'Évangile, à la suite de Jésus? Az evangéliumot követve, Jézust követve. Dieu attend que tu suives tel que tu es le Seigneur. Isten azt várja tőled, hogy úgy kövesd Jézust, amilyen te vagy. Le pape Benoît XVI, en 2012, avait donné pendant l'Angélus un commentaire sur l'évangile de Jésus qui va guérir un sourd-muet. 16. Benedek 2012-ben egy kommentárt mondott a süket néma gyógyításával kapcsolatos evangéliumról. Et il a parlé d'un mot, un seul mot qui résume toute l'œuvre du Christ. Egyetlen szóról beszélt, ami összefoglalja Jézus művét. Ce mot est ephata. Ephata. Ez az az szó. Ouvre-toi. Nyíj meg. Ouvre-toi. L'œuvre du Christ, c'est d'ouvrir tout ce qui est enfermé, tout ce qui est scellé, tout ce qui est verrouillé. Jézus műve bennem az, hogy megnyitja bennem azt, ami el van zárva, ami le van lakatolva. Il est venu ouvrir. Azért jött, hogy megnyisson, hogy nyisson. Il nous rend capables d'écouter les langages de l'amour pour apprendre à parler les langages de l'amour. Képessé tesz arra, hogy a fülemmel befogadjam a szeretet nyelvét, hogy a számmal a szeretet nyelvét beszéljem. Il nous rend capables d'entendre le langage de la paix. Képessé tesz arra, hogy a béke nyelvezetét befogadjam. Le langage du pardon, de la justice, de la vérité. A megbocsátás, az igazság, az igazságosság nyelvezetét befogadjam. Pour apprendre à parler et à vivre. És hogy ezt beszéljem, és ezt éljem. Donc, ça c'est un chemin de libération pour nous. Ez számunkra a szabadulásnak qui az nous permet útja. de sortir, de dépasser cette logique de compétition. És lehetővé teszi, hogy elhagyjuk a versengés útját, logikáját. Et de vivre pleinement notre vie, plutôt que jalouser, je ne sais pas si on peut dire ça en français, la vie de l'autre. És a teljesség útját éljük, nem pedig az irigykedés, féltékenykedés útját. Une autre piste pour vivre la paix, c'est la recherche de rentrer dans une dynamique de justice. Ennek egyik feltétele, hogy belépjünk az igazságosság dinamikájába. La justice, c'est de donner à chacun ce qui lui est dû. Az igazságosság azt jelenti, hogy mindenkinek megadjuk azt, ami neki jár. À partir de choses très concrètes, si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. Itt egészen konkrét dolgokról van szó, hogyha az ellenséged éhezik, adj neki enni. Nous prions dans le Notre Père, donne-nous notre pain de ce jour. A mi atyánkban azt mondjuk, hogy add meg nekünk a mindennapi kenyerünket. C'est pas mon pain, c'est notre pain. Ez nem az én kenyerem, hanem a mi kenyerünk. Voyez, c'est un partage très concret. Hein? Attention à spiritualiser la parole de Dieu. Tehát itt egy nagyon konkrét
osztozásról van szó. Vigyázzunk arra, hogy ne spiritualizáljuk túlságosan a Biblia szavait. Qu'on imagine que, bon, si je parle de mon pain, je parle de quelque chose que je peux manger, mais pour mon frère, c'est plutôt un bien spirituel, hein, ça suffit la prière. Amikor az én kenyeremről van szó, akkor persze az olyan kenyér, amit én megehetek. De amikor a testvérem kenyeréről, az valami spirituális valóság. La charité qui ne passe pas par le portefeuille. Az a szeretet, ami nem a pénztárcánkon keresztül megy, az lehet, hogy gyanús. Mais bien sûr, la justice, c'est aussi donner à chacun sa dignité, lui permettre d'étudier, de se soigner quand il est malade. Az igazságosság azt is jelenti, hogy a másiknak megadni, ami a méltóságához tartozik, például, hogy tanulhasson, hogy orvoshoz mehessen. La justice pour les victimes de toutes sortes. Igazságosság a különféle áldozatoknak, quand c'est possible. Amikor ez lehetséges. Mais pour vous, je voudrais aussi vous donner d'autres pistes, d'autres chemins qui sont peut-être moins proposés. De most nektek olyan utakat is szeretnék javasolni, amiről talán ritkábban esik szó. Alors, je pense qu'un chemin de paix, c'est un chemin qui passe aussi par tout ce qui ouvre l'homme, qui permet à l'homme d'accéder à ce qu'il a de plus beau, de plus précieux. Ennek a szabadságnak az útja azt is jelenti, hogy hozzáférünk ahhoz, ami bennünk a legszebb, a legértékesebb. L'art, la littérature, la musique. Ebbe beletartozik a művészet, az irodalom, a zene. Ce sont des pistes, ce sont de chemins de rencontre, des chemins de paix. Ezek is olyan utak, amiken találkozás történik, ahol békességet kapunk, adunk. Nous avons tous besoin d'apprendre à partager, à discuter, à nous laisser interpeller par la richesse de l'autre. És valamennyiünknek szükségünk van arra, hogy beszélgessünk a másikkal, hogy osztozzunk a másikkal, hogy egymás gazdagságán osztozzunk. S'il y a quelque chose qui nous fait tous, comment dire, frères et sœurs, c'est parce que nous vivons des expériences qui touchent tout le monde au-delà de nos croyances. C'est la vie, c'est la mort, c'est la douleur, c'est l'amour. És azért is vagyunk testvérek, mert nagyon hasonló tapasztalataink vannak, hiszen mindannyian átmegyünk azon, hogy élünk, hogy találkozunk a halállal, és egyáltalán az élettel magával. Ça, ce sont des questions qui se posent tous. Valamennyiünket érintenek ezek a kérdések. Au-delà des pays dans lesquels nous sommes. Függetlenül attól, hogy milyen országban élünk. Donc, et parmi tout ça, voilà, la mort, l'amour, c'est peut-être l'expérience qui nous rend profondément frères. A szeretet az, ami a legmélyebben testvérré tesz minket. En fait, ma profondeur appelle la profondeur de l'autre. Az én mélységem hívja a másik ember mélységét. Il y a un psaume, le psaume 41, qui dit « L'abîme appelle l'abîme ». A 41. Zsoltárban azt olvassuk, mélység hívja a mélységet. Quand je vous ai parlé du désir compétitif, j'ai oublié un domaine dans lequel aussi souvent nous sommes en compétition. Amikor a versengés vágyáról beszéltem, nem beszéltem egy valamiről, ami pedig nagyon gyakran előfordul ezen a téren. Et c'est un penseur juif, Martin Buber, qui touche ça en disant que erről Martin Buber beszél, aki egy híres zsidó gondolkodó. Que le nom de Dieu, c'est le nom le plus sanglant de toute la terre. Isten neve a legvéresebb név az egész földön. Alors, il met dans la bouche de Dieu ces paroles que je vais vous lire. Isten szájába adja a következő mondatot. Qu'as-tu fait de mon nom? Mit tettél, mondom, mit tettél az én nevemmel? Et il dit, ce sont les religions qui font la guerre. És azt mondja, a vallások háborúznak egymással. Il dit, faites attention aux religions, pas à la foi. És azt mondja, hogy figyeljünk,
Itt most vallásról van szó, nem hitről. Il y a toujours eu de guerres de religion, jamais une guerre de foi. Mindig is voltak vallásháborúk, de soha nem hitháborúk. Alors il dit, la religion, c'est quand tu fais Dieu à ta taille. A vallásháború az az, amikor Istent lecsökkented a te saját méretedre. La foi, c'est quand c'est Dieu qui est le modèle. A hit viszont az, amikor Isten maga a modell. Et alors il dit, si moi je cherche dans la foi de contempler Dieu, de m'approcher de lui rassembler, Hogyha azt mondja, hogyha én a hitemmel megpróbálok Istenhez közeledni, Istenhez hasonlítani, et toi tu fais pareil, és te is hasonlóképpen teszel, alors nous pouvons le chercher ensemble. akkor kereshetjük őt együtt. Certains avaient reproché au pape Jean-Paul II d'avoir commencé de temps de prière pour la paix à Assise. Többen II. János Pál pápa szemére vetették, amikor elkezdte a vallásközi párbeszédet, az Assisi találkozókat, különböző vallások képviselőivel. C'est sympa, c'est bien, mais ça sert à rien, gros. Azt mondták, hogy hát jó, ez olyan szimpatikus, de hát ez nem jó semmire. Alors que la foi, le fait de prier, de contempler Dieu qui est à l'origine de tout, c'est le seul moyen de rapprocher les croyants les plus différents. Pedig hinni és imádkozni Istenhez, aki mindennek a forrása, és együtt imádkozni, hát ezzel kezdődik az, hogy egymáshoz közeledni tudunk. Si on se rapproche vraiment de Dieu, on se rapproche aussi des autres. Ha igazán közeledünk Istenhez, akkor közeledünk az emberekhez is. Les valeurs, même les plus beaux, sont toujours au centre de toute guerre. On se bat pour des valeurs. A háborúk közepében mindig értékek vannak, és lehet, hogy látszólag nagyon szép értékek. Mindig értékekért van a háború. Et moi, ça m'a toujours choqué le fait que dans toutes les guerres, les chrétiens, on était là. És mindig sokkolt, hogy hát a keresztények ott vannak a háborúkban. Et au nom de valeurs positives, on peut faire la guerre. És pozitív értékek nevében lehet háborúzni. Alors, ce n'est pas une question de valeur, vous voyez. La seule chose, les valeurs, c'est à notre portée. Dieu nous oblige à faire un pas au-delà. Isten viszont arra hív, hogy tegyünk egy lépéssel többet, mint ezek a bizonyos értékek. Et à regarder l'autre comme un être humain qui a la même dignité que moi. És úgy tekintsek a másik emberre, hogy ugyanolyan méltósága van, mint nekem. Hier soir, pendant la veillée, au début de la veillée, nous avons vu en image cette parabole, c'est pas une parabole, cet épisode de la femme qui a été surprise en adultère. Tegnap az ima est elején láttuk ezt a bibliai jelenetet, amikor meg akarják kövezni a házasságtörő asszonyt. Là, il y avait pas une confusion de vérité. On l'avait trouvé en situation d'adultère, donc c'était clair et net. La justice voulait que on puisse lapider une femme pareille. Itt is egy bibliai idézet nevében, egy úgymond isteni parancs nevében meg akarják kövezni. Au nom de la loi, de la vérité, de la justice, on pouvait la tuer. A törvény nevében, az igazságosság nevében meg lehetett volna őt ölni. Mais là, Jésus, il a fait quelque chose de complètement déconcertant pour les gens qui étaient là. De Jézus valami egészen érthetetlen dolgot tett, az ott állók szemében legalábbis. Il a mis en première la peur de cette femme, sa fin de vie peut-être mal vécue, mais il a mis en avance ça. Jézus valahogy elsősorban azt értette meg, hogy a nőben milyen félelmek vannak, és azt is, hogy milyen szeretetvágy van benne. Lehet, hogy rosszul élte meg, de mégis a szeretetvágyat látta. Il n'a pas vu pas qu'une pécheresse, il a vu une personne. Nem csak egy bűnös asszonyt látott benne, hanem egy személyt. Alors, on va faire un pas de plus et on va dire, nous avons besoin du regard de l'autre sur nous et de poser notre regard sur l'autre d'une façon nouvelle. Tehát teszünk egy plusz lépést, és azt mondjuk, hogy szükségem van arra, hogy a másik rám tekintsen,
és én is egy új módon tekintsek rá. Alors, ce regard nouveau, Ez az új tekintet, c'est ce qui nous permet de chercher un chemin de paix. az, ami lehetővé teszi, hogy a békesség útján járjak. Le risque, c'est de chercher la paix parce qu'on a peur de la guerre. On cherche la paix parce qu'on a A peur. veszély az, hogy azért keresem a békét, mert félek a háborútól. Mais il faudrait chercher la paix parce que la paix, c'est bien. De a békét azért kell keresnünk, mert a béke jó. Pas parce que nous avons peur de quelque chose, Nem azért, mert félünk valamitől, parce que nous avons foi dans la vie, nous voulons vivre. hanem azért, mert hiszünk az életben, élni akarunk. Nous ne voulons pas la guerre, pas parce que c'est proche de nous et nous avons peur que ça nous tombe dessus. Nem kell akarnunk a háborút, mert közel van, és félünk, hogy minket is elér, Mais parce que la paix, c'est beau. hanem azért, mert a béke jó, szép. Nous, chrétiens, nous ne devons pas avoir... Si nous voulons être pris au sérieux, il faut qu'on arrête de parler de la peur de quelque chose. Hogyha mi keresztények azt akarjuk, hogy komolyan vegyenek bennünket, akkor abba kell hagynunk azt, hogy a félelmeinkről beszélünk, Mais de la foi, de la beauté de la vie. hanem arról kell beszélnünk, hogy mennyire szép az élet, és ebben hiszünk. De la beauté, c'est beau de vivre. Élni szép. Les chrétiens ne sont pas des utopiques, des gens un peu tarés. Quoi. A keresztények nem utópisták, naívak. Mais nous avons fait une expérience, nous avons la perception qu'il y a quelque chose de beau qui nous attend. Hanem megtapasztaltuk és hiszünk abban, hogy valami szép vár minket. Là, Jésus, qu'est-ce qu'il a fait, lui? Il a éliminé les concepts d'inimitié. Dinamitié? Inimitié. Mit tett Jézus? Jézus kizárta az ellenségeskedés fogalmát. Nous allons, je ne sais pas si on va lire l'évangile du jour, mais dans l'évangile du jour, on voit Jésus a des ennemis. Nem tudom, hogy a mai evangéliumot vesszük-e majd a Szent Misén, de az evangéliumban látjuk, hogy Jézusnak vannak ellenségei. Mais Jésus n'était ennemi de personne. De Jézus senkinek nem volt az ellensége. Il répond d'une façon asymétrique. Jézus aszimmetrikus módon válaszol. La réponse symétrique, c'est œil pour œil, dent pour dent. Ugye a szimmetrikus válasz az az, hogy szemet szemért, fogad fogért. La réponse de Jésus, c'est asymétrique. Jézus válasza viszont aszimmetrikus. Elle est déséquilibrée. Olyan Déséquilibrée. olyan vagyis, hogy egyensúlytalan. À qui te demande un, tu donnes deux. Ha valaki egyet kér, adj neki kettőt. Quelqu'un qui te demande de marcher 1 heure, mais tu marches toute la nuit avec lui. Ha azt kéri valaki, hogy egy órát menj vele egész éjszaka. Au-delà de la réciprocité. Tehát jóval meghaladva Voilà. a kölcsönösséget. Aha, beszabadult a kis kutyus. Il voulait écouter aussi, ça lui intéresse. Ő is meg akarja hallgatni. Alors, la logique de Jésus, c'est de vaincre le mal en sortant de sa spirale. On répond au mal par les biens. Jézus logikája az, hogy a rossznak a spiráljából úgy jöjjünk ki, hogy a rosszra a jóval felelünk. Il y a une parabole, la parabole du bon grain et de la mauvaise herbe. C'est Matthieu 13. Máté 13-ban van az a példabeszéd, ami a jó magról és a konkolyról szól. Alors, dans cette parabole, il y a une terre qu'on peut imaginer, c'est le cœur de l'homme, dans laquelle Ott van a föld, amiben vetnek, ez olyan, mint az emberi szív. il y a ombre et lumière, Van benne világosság, sötétség, du bon blé et de la mauvaise herbe. jó mag, búzamag, és hát gaz is. Chacun de nous est un peu comme ça. Hein? Alors, les serviteurs de la parabole, ils sont très zélés, vont dire, Seigneur, tu veux qu'on arrache la mauvaise herbe?
A példabeszédben a szolgák nagyon lelkesek, és mondják a gazdának, hogy akarod, hogy kitépjük a gazokat? A konkolyt? Et Jésus dit, non, le propriétaire de ce terrain dans la parabole dit, non, non, De a gazda azt mondja, hogy nem. parce que vous risquez d'arracher aussi les jeunes épis. Mert akkor ott van a veszély arra, hogy a jó magot is kitépitek. En nous, il y a un homme, il y a quelque chose de violent qui voudrait tout de suite arracher les mâles. Van bennünk valami erőszakosság, ami egyből ki akarja tépni a rosszat. Tout de suite. Azonnal. Alors que le Seigneur dit, attention, attention, parce que tu risques d'enlever aussi ce qui de bon est semé en toi. De az Úr óvatosságra int, és azt mondja, hogy vigyázz, mert lehet, hogy azzal a rosszal a jó magot is kitéped. Alors, dans cette parabole, il y a les deux regards. Les serviteurs qui regardent que les mauvaises herbes, Ebben a példabeszédben kétféle tekintet van. A szolgáké, akik csak a gazt látják, et les patrons de cette terre qui regardent qu'il y a aussi quelque chose de précieux. de a gazda viszont azt látja, hogy ott értékek is vannak. Est-ce que nous sommes capables de voir le bon blé qui est en nous au milieu de mauvaises herbes et aussi le bon blé qui est dans les autres au milieu de mauvaises herbes? Képesek vagyunk-e látni azt a jó búzát, ami bennünk van, lehet, hogy konkoly között, és látni a másikban is azt a jó búzát, ami ott van, és lehet, hogy gazok között. Le mal existe, mais ce n'est pas la vérité ultime de la personne. A rossz létezik, de nem ez az embernek a végső igazsága. Le mal que tu fais ne dit pas tout ce que tu es. A rossz, amit teszel, nem mond el rólad mindent. Origène disait que les chrétiens, c'est l'ami du genre humain. Origenész azt mondta, hogy a keresztények az emberi nem barátai. L'homme est ami du genre humain s'il est capable d'avoir, s'il acquiert ce regard de Dieu. Az ember akkor barátja az emberiségnek, ha magáévá tudja tenni Isten tekintetét. Il y avait un jour un jeune qui avait quand même venait d'une famille plutôt bourgeoise, qui n'avait pas mal d'argent, faisait un peu tout et n'importe quoi. Volt egyszer egy fiatal, aki egy gazdag polgári családból származott, volt sok pénze. Avec l'argent de papa, il changeait de métier quand il voulait, il faisait toujours la fête, bref. Állandóan bulizott, változtatta a munkahelyeit az apukája pénzével, sok mindent megcsinálhatott. Qu'est-ce que tu fais de bon avec quelqu'un comme ça? Il fait comme ça parce qu'il a l'argent de papa. Bon, on n'a pas besoin des gens comme ça. És hát a pénz nem is számított neki. Il s'appelait François. François neve. Oui, il y avait un autre qui a passé un autre qui était lui aussi il était quand il était militaire, hein, parce qu'il était militaire dans une prestigieuse école, l'école Saint-Cyr en France. Tu parles de quelqu'un de concret? Oui. Attends, tu parles de Saint-François? Non, là je parle de quelqu'un d'autre. Ja, most másról beszélünk. Egy másik fiatalról, aki a Saint-Cyr Akadémiára járt, ami Párizsban ugye a híres katonai akadémia. Ses compagnons l'appelaient les cochons. A társai úgy hívták, hogy a disznó vagy malac. Par sa façon d'être en relation avec un peu tout, avec mert valahogy így viszonyult mindenhez, mint valami disznó. Eh bien, le cochon, un jour, a été bouleversé en regardant un musulman prier dans le désert. De egy nap nagyon megérintette, amikor azt látta, hogy egy muzulmán hogyan imádkozik a sivatagban. Et il y a quelque chose qui a changé en lui. És valami belül megváltozott. Il s'appelle Charles. Őt Charles-nak hívják. Charles de Foucault, Jézusról nevezett. Il y en a plein, hein? Je ne vous ai parlé de deux que j'aime beaucoup, mais il y en a plein. Most két olyan emberről beszéltem, akiket nagyon szeretek, de sok mást is idézhetnék. Donc, un regard nouveau. Tehát új tekintet. Un regard nouveau.
que je me dépêche un petit peu. Alors, on va arriver un peu vers la fin de notre parcours. Et most az elmélkedésünk vége felé érkezünk. On peut se dire qu'à l'origine de notre histoire, à l'origine de l'histoire du monde, A történetünk eredeténél, a világ történetének az eredeténél. dès le départ, il y a eu la violence. Kezdettől fogva ott van az erőszak. Un frère qui a tué son frère. Egy testvér, aki megöli a testvérét. Et la première fois que Dieu intervient dans l'histoire du monde, És az első eset, amikor Isten közbelép a világ történetébe, c'est pour répondre, c'est en réponse à ce sang d'Abel qui criait de la terre. az éppen egy válasz arra, hogy Ábel vére Istenhez kiált. Le livre de la Genèse nous dit que Caïn a tué Teremtéskönyve. Abel et le sang d'Abel criait de la A terre. Teremtéskönyve azt mondja, hogy amikor Káin megölte Ábelt, Ábel vére az égre kiáltott. Mais il y a aussi la prière de Caïn qui dit, bon, maintenant, je suis exposé à la violence de tous les autres qui veulent venger mon frère Abel. És akkor Káin azt mondja, hogy most ki vagyok szolgáltatva minden ellenségnek, aki qu'est-ce que fait bosszút Dieu? akar rajtam állni. Dieu, qu'est-ce que fait? Il met un signe sur Caïn De mit tesz Isten? Egy jelet tesz Káinra, pour que Caïn ne soit pas touché par la vengeance. hogy Káinon ne lehessen bosszút állni. Dieu ne fait que ça, il nous défend. Isten nem is tesz mást, hanem mindig csak megvéd minket. Il y a quelqu'un qui veut te protéger, c'est Dieu. Ha valaki van, aki téged meg akar védeni, akkor az Isten. Dieu veut protéger ce qui de bon et de beau il y a en toi. Isten meg akarja védelmezni azt, ami benned jó és szép. Il veut aussi te faire comprendre que la violence n'est pas la réponse à la violence, parce que c'est une spirale sans fin. De azt is meg akarja veled értetni, hogy az erőszak nem válasz az erőszakra, mert akkor egy vég nélküli spirálba kerülünk. Cette violence nous vient de la jalousie du serpent qui essaye tout le temps de nous prendre. Ez az erőszak a kígyó irigységéből jön, és mindig megpróbál belénk harapni. Dès l'origine, le serpent, ce symbole du mal qui essaye de nous prendre au talon. Kezdettől fogva a kígyó az irigységnek, a rossznak a szimbóluma, és mindig a sarkunkba akar harapni. Mais dès l'origine, le serpent est derrière. De kezdettől fogva a kígyó mögöttünk van. Il arrive derrière. Hátulról érkezik. Il n'est pas devant toi. Nem előttem van. Et dans la Genèse, on a ce qu'on appelle les proto-évangiles. És a Teremtés könyvében ott van a protoevangélium is. Ça veut dire le premier annonce d'une libération, d'une guérison qui va s'opérer. Az első kinyilatkoztatás arról, hogy Isten meg fog szabadítani. Qu'est-ce que Dieu dit à Ève? Le serpent, il essaye de te prendre au talon, mais toi, tu vas l'écraser. Mit mond Isten Évának? A kígyó a sarkadat támadja, de te el fogod taposni. Le mal est là, et Rossz. autant que nous sommes sur cette terre, nous Valóban en ott faisons van. l'expérience. És amíg a földön élünk, ezt megtapasztaljuk. Mais Dieu nous donne de pouvoir l'écraser par le choix du bien. De Isten megadja a lehetőséget, hogy ezt eltapossuk azzal, hogy a jót választjuk. Le mal a un retard éternel. Hm? Le mal a un retard Retard, éternel. A rossz mindig késésben van, egy örökkévaló késésben. Parce que tu n'es pas fait à l'image du serpent, mais à l'image Mert de Dieu. te nem a kígyó képére teremtettél. Alors cette femme représente chacun de nous. Cette femme représente chacun de nous. És ez az asszony, ez tulajdonképpen valamennyiünket jelenti. Et nous la retrouvons aussi à la fin de la Bible, dans les livres de l'Apocalypse. De megtaláljuk a Biblia végén is, a Jelenések könyvében. Où il y a cette guerre
hein, et il y a cette femme qui est vêtue de soleil, qui est enceinte, et les dragons qui essayent de prendre l'enfant qu'elle va accoucher. Ahol harc van a napba öltözött asszony, a terhes asszony, és a sárkány között, aki megpróbálja elpusztítani a gyermeket, akit meg fog szülni. Cette femme, bien sûr, c'est la Vierge Marie, mais c'est l'image aussi de Ez az l'Église, asszony de Szűz l'humanité. Mária, de közben az egyház képe is, a világ képe is. Nous sommes tous un peu comme cette femme, c'est-à-dire habillés de lumière, parce que fait à l'image de Dieu. Valamennyien egy kicsit olyanok vagyunk, mint egy asszony, napba, fénybe öltözöttek, hiszen Isten képére teremtettünk. Nous avons tous la vie en nous Valamennyiünkben ott van az élet, et envie de vivre. Et nous avons envie de vivre. és vágyunk arra, hogy éljünk, Et comme cette femme, nous ne serons jamais abandonnés. és ahogy ez az asszony, soha nem vagyunk magunkra hagyva. Marie est l'avant-goût, c'est la première de ce qui va arriver pour chacun de nous. Mária előképe annak, ami valamennyiünkkel történni fog. Elle est un être dans lequel il n'y a que bonté, que le bien. Ő egy olyan lény, akiben csak jóság van. Son regard, c'est un regard toujours innocent, il voit toujours le bon blé. Az ő tekintete mindig egy ártatlan tekintet, aki mindig a jó búzát látja. Ses mains sont incapables de frapper. Az ő kezei képtelenek arra, hogy üssenek. De sa bouche ne sort pas l'humiliation, la parole blessante pour Az ő l'autre. szájából nem jön ki megsebző, megalázó szó. Marie a une caresse qui est sans ambiguïté. Une caresse qui est sans ambiguïté. Mária keze mindig simogat. Un cœur qui n'a pas de division, qui est unifié. Az ő szívében nincs megosztottság. Un service qui n'a pas peur d'être exploité. És úgy szolgál, hogy közben nem fél attól, hogy kihasználják. Une virginité sans regret, une maternité sans possession. Egy olyan szüzesség van benne, amit ő nem sajnál, úgy lesz anya, hogy közben nem birtokolja a gyermekét. Elle a vaincu le mal par le bien. Ő a rosszat a jóval győzte le. Et en elle, nous pouvons aussi marcher dans un chemin nouveau. És ő benne mi is egy új úton járhatunk. En laissant ouvrir notre cœur pour que ce fruit, ce bon fruit puisse germer en nous. Engedhetjük, hogy megnyissa a szívünket azért, hogy a jó mag növekedjen, kibontakozzon bennünk. Marie chante dans les Magnificat, le Seigneur a renversé les puissants de leur trône. Jézus a Magnificatban azt énekli, hogy Le Seigneur a renversé les puissants de leur hogy az trône. Úr letaszította trónjukról a hatalmasokat. Renversé, mais pas humilié. Letaszította, de nem megalázta. Pas battu ni tué. Nem megverte, vagy megölte őket. Le Seigneur a dispersé les plans des orgueilleux. Az Úr szétszórta a szívükben gőgösöket, Mais il n'a pas écrasé ni persécuté leur peuple. de nem üldözte a népét. Il a renvoyé les riches les mains vides. A gazdagokat üres kézzel küldte el, Il les a libérés de ce qui leur empêchait d'être libres. vagyis megszabadított őket attól, ami megakadályozta, hogy szabadok legyenek. Jésus est le seul capable de penser une victoire qui n'implique pas la mort de l'ennemi. Jézus úgy győz, hogy közben nem akarja az ellenség halálát. C'est le pari absolu qu'il nous lance. Hát ez egy nagyon nagy kihívás, amit hozzánk is intéz. De une victoire sur l'inimitié et pas sur l'ennemi. Gagner sur l'inimitié, mais pas Egy sur olyan győzelem, ami az ellenségeskedésen győz, de nem az ellenségen. La paix révèle Dieu. A békesség megmutatja Istent. C'est une fruit de sa présence. Nous avons commencé par le Ez fruit az de ő l'Esprit jelenlétének Saint. a gyümölcse, ugye a gyümölcsökkel kezdtük. Notre Dieu est le Dieu de la paix.
A mi Istenünk, a békesség Istene, qui veut et fait la paix pour tous et chacun aki valamennyiünk számára a békét akarja és adja, et nous invite à les suivre. és arra hív minket, hogy kövessük őt. Alors, je ne peux pas ne pas terminer qu'avec le béatitude. Úgyhogy mindenképpen egy boldogsággal szeretném befejezni. Heureux les artisans de paix. Boldogok a békességszerzők. Aux artisans de paix, Dieu associe les plus beaux de nous. És ez a legszebb név, amit Isten ad a békességszerzőknek. Ils seront appelés fils de Dieu. Mert őket Isten fiának fogják hívni. Parce que quand tu vis l'aventure de la paix, quand tu oses vivre l'aventure de la paix, Amikor mered megélni a békesség kalandját, tu ressembles au Père qui t'a créé. akkor hasonlítasz az Atyára, aki téged megalkotott. La paix du Christ. Amen.